Actually, devotee, every second of devotional service is very important. Valójában egy baktának, az odadó szolgálatának minden pillanata nagyon fontos. As Prabhupada said, a devotee doesn't like to waste time. Ahogy Prabhupád mondta, egy bakta nem szeret időt He vesztegetni. sees every second as an opportunity to please Krishna. Mert minden pillanatra úgy tekint, mint egy lehetőségre arra, hogy So he's greatly disturbed if he cannot serve Krishna even for a fraction of a second. hogy elégedetté tegye Krisnát, ezért nagyon zavart, hogyha egy pillanatig is nem szolgálhatja az Urat. A devotee has a very intense desire to serve Krishna. Kirtanayad sada hari, 24 hours a day. Baktának nagyon erős vágya van arra, hogy az Urat 24 órán keresztül szolgálja. Kirtanayad sada hari, sada. Actually, the actual translation of sada is always. A szadának a pontos fordítása az, hogy mindig. Kirtan, to glorify the Lord. Sada, always. Hari, the Lord. Kirtan, hogy dicsőítsük, szadá mindig, So és az Urat. Kirtanayad sada hari, always. But Prabhupada, he translated always as 24 hours a day. És ez azt jelenti, hogy mindig, de Prabhupád ezt úgy fordította, hogy 24 órán keresztül. He had the liberty. That is the real meaning. 24 hours a day it also means always. Neki megvolt ez a szabadsága, mert ez is azt jelenti, hogy mindig. So a devotee, he wants to glorify the Lord 24 hours a day. Ez egy bakta az Urat 24 órán keresztül akarja dicsőíteni. And that is the meaning of eternity. Ez a valódi jelentése az örökségnek. In the spiritual world, there is no break in the devotee's service to the Lord. A lelki világban nincs szünet a bakta odadó szolgálatában. Unfortunately, we have these material bodies, and we have to let them rest a minimum 6 hours a day. Sajnos nekünk van ez az anyagi testünk, és engednünk kell, hogy pihenjen legalább 6 órát naponta. Actually, a devotee doesn't like to sleep. Valójában a bakta nem szeret aludni. As he advances in devotional service, he tries as far as possible to follow the example of the 6 Goswamis, to give up eating and sleeping, so he has more time to serve the Lord. Valójában egy bakta nem szeret aludni, mert és ahogy fejlődik, próbálja követni a 6 Goswamikat, hogy egyre kevesebbet enni és aludni, hogy egyre több ideje maradjon arra, hogy szolgálja az Urat. That's one meaning of Ekadasi. Ez az egyik lényege az Ekadasinak. To teach us that it is possible for us to cut down on our eating and cut down on our sleeping so we can render more service or meditate more upon the Lord. It gives us the idea of what is that eternal service. Hogy megmutassa nekünk, hogy lehetséges az, hogy kevesebbet tegyünk és kevesebbet aludjunk, hogy többet szolgáljuk az Urat. So, these bodies in one sense are an impediment. Tehát egy bizonyos értelemben ezek a testek akadályt jelentenek. After all, these bodies are not made for pure devotional service. They're given to us specifically for sense gratification, to fulfill our desires for sense gratification. Végül is ezek a testek nem arra vannak teremtve, hogy ott tiszta odadó szolgálatot végezzünk bennünk, hanem érzékkielégítésre adta nekünk az Úr. These material bodies actually can't keep up with the desires a devotee has for rendering service to the Lord. Ez a test nem tud lépést tartani a baktának azzal a vágyával, hogy odadó szolgálatot végezzen az Úrnak. Putting a Mercedes engine in one of those cars. Ez olyan, mint hogyha egy Mercedes motorját belepróbálnánk tenni egy Trabantba. You put a Mercedes engine in one of those little cars, the engine goes very fast, the car just falls apart. Ha betesszük a Mercedes motorját, akkor a motor nagyon gyorsan megy, a kocsi meg szétesik. Usually they put a very strong car, Mercedes or BMW, around a very powerful engine instead. But if you put a big engine like that in a small car, the doors fly off, the window cracks, the wheels go flat, the whole thing, it doesn't work. Hát általában egy erős kocsiba tesznek erős motort, mint egy BMW-be vagy Mercedesbe, de ha betesszük egy Trabantba, akkor kiesik az ajtók, betörik a szélvédők, kidurran a kerék. So as we advance in Krishna consciousness, we develop this very intense desire to serve the Lord, but we find that, especially as we grow older, the body's falling apart and it doesn't facilitate these desires, so we get very frustrated. So therefore death means, all right, finish this body. By the Lord's grace, let me attain a spiritual body so I can serve Him to my heart's content. És ahogy fejlődünk az odadó szolgálatban, kifejlesztünk egy erős vágyat, hogy szolgáljuk az Urat, de hogy öregszünk, a test már nem tud ennek eleget tenni, ezért halál azt jelenti, hogy jó, adjuk fel ezt a testet, hogy jobban tudjam szolgálni az Urat. By the time death arrives, the devotee should have trained himself or trained herself that there are no attachments left in this world. Our only attachment is service to Guru and Gauranga. So death is a painless thing in that sense. Amire a halál elérkezik, a baktának fel kell, hogy legyen készülve arra, hogy semmilyen ragaszkodása ne legyen ebben az anyagi világban, kivéve a Guru és Gauranga szolgálatára. The soul has to leave the body, but it's not painful. A léleknek el kell hagyni a testet, de ez nem fájdalmas. It's like cutting one's fingernail. Olyan, mintha levágnánk a körmünket. The fingernail is certainly part of one's body. In one sense, it's also living. A körmünk is része a testünknek, és egy bizonyos értelemben ez is él. If it's not living, how is it growing? Ha nem élne, akkor hogyan nőhetne? But the nature of the fingernail is that when you cut it, you don't experience any pain. De a körömnek olyan a természete, hogyha levágjuk, akkor nem fáj.
So by the time one reaches death, one should have renounced one's material attachments and become so attached to the Lord that cutting oneself from this body, just like cutting the fingernails, we're leaving the living body, but we don't feel any pain because we're so much absorbed in the lotus feet of Krishna. Mire elhagyjuk a testünket, annyira fel kell lenni készülve, hogy már olyan legyen a halál, úgy adjuk fel az élő testünket, mint ahogy az élő körmünket levágjuk, hogy egyáltalán semmilyen fájdalmat ne érezzünk. We have no regrets of leaving this body. És nem bánkódunk, hogy elhagyjuk ezt a testet. Other than, of course, we have to leave the association of the Vaishnavas. Persze azon kívül, hogy el kell hagynunk a Vaisnavák társaságát. But this body is an abode of ignorance, an abode of disease and suffering. De ez a test tudatlanság, a fájdalom és a... But the ironic thing is that although it's an abode of suffering and it's an abode of disease, we're all attached to it. This is the ironic nature of material life. És a betegség lakhelye, de mégis ragaszkodunk hozzá, ez az ironikus természete az anyagi életnek. So just like when our dear godbrother Jayananda Prabhu passed away. Mint amikor kedves Isten testvérünk Jayananda Prabhu elhagyta a testét. Prabhupada wrote him one posthumous, which means one letter after he had died. Prabhupád írt neki egy levelet, miután meghalt. And he said to Jayananda, I'm very much missing your association. I'm feeling separation from you. És azt írta neki, hogy nagyon hiányzol, nagyon nagy elkülönülést érzek tőled. But he said, Krishna has been very kind to you. De azt mondta, hogy Krishna nagyon kedves volt hozzád. He's been very kind to you. He's taken away your diseased body and he's given you a spiritual body which is just suitable to your desire for devotional service. Kedves volt, mert elvette a beteg testedet és adott egy lelki testet, ami alkalmas arra, hogy szolgáld. But an ordinary person would think, oh, what a shame, you've died, you've left your body. But Srila Prabhupada is saying, isn't this wonderful? Krishna's taken away that diseased body, and he's given you a body where you can serve the Lord 24 hours a day to your heart's content. Savai pum shamparadhoma, yato bhaktir doksiti, ahaitu kiya pratiyata, yayat masupis, unmotivated, uninterrupted devotional service, yayat masupasiditi. That is what is completely satisfying to the self, to get the body like that. Mert egy közönséges ember azt mondta volna, hogy milyen kár, most el kellett hagynod a tested, meg kellett halnod, de Prabhupád azt mondta, hogy nem csodálatos dolog, kaptál egy olyan testet, amiben megszakítás nélkül odaadó szolgálatot végezhetsz. So we don't have dhiras tatanamuyanti. We're sober at the moment of death. Józannak kell lenni a halál pillanatában. Of course, in the same letter that Prabhupada wrote to Jayananda, he said, if you have any material attachments, then you will take birth on the heavenly planets. You will fulfill those material desires, and from there you can elevate yourself to Vaikuntha. Azt is írta neki Prabhupáda, akkor, hogyha van még anyagi vágyad, akkor a mennyei bolygókon fogsz megszületni, és akkor onnan felemelkedhetsz a Vaikuntára. But because you were hearing the holy names, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, I think you have gone back to Godhead. De azt gondolom, hogy mivel hallottad a szent neveket, visszamentél Istenhez. So we can also take instruction from that letter that there is a chance that at the moment of death, even after practicing Krishna consciousness for an entire lifetime, material desires may still be there within the heart. De ebből azért egy leckét is kapunk, hogy lehet, hogy egész életünkben gyakoroltuk a Krisna-tudatot, de mégis vannak ott anyagi ragaszkodások. Some desires may be there which would keep us from achieving our goal in devotional service. Lehet, hogy vannak olyan vágyak, amelyek megakadályozzák, hogy elérjük a célunkat az oldó szolgálatban. Even if there's just a few little desires left, that can spoil the whole thing. Még hogyha csak egy kevés pici vágyunk maradt, az is elronthatja az egész dolgot. So how diligent we must be in our devotional service. Tehát milyen figyelmesnek kell lennünk az odaadó szolgálatban. Just like I remember when I was at New Mayapur, we had one furnace for making pots. Mikor új Mayapurban voltam, akkor volt egy ilyen sütő. And the artists, they would make the clay mold of a pot or a cup or something, a plate, and they would put it into the oven, and then they would heat it, and then it would become, Ez egy ilyen kiégető kemence volt agyagedényeknek, úgyhogy a keramikusok megcsinálták az edényt, berakták a kemencébe és kiégették. But they told me that they had to really knead, call it kneading, like you knead the dough, like chapati dough. They had to really knead the clay, because if they left any bubbles in the clay, that what happened is when they put the pot or the cup into the fire, then because the bubbles were there, the whole thing would explode, and all their efforts would be ruined. De mondták nekem, hogy alaposan át kell gyúrni az agyagot, mert hogyha egy kis buborékot benne hagytak, akkor amikor kiégették, az egész felrobbant, szétesett. They made a beautiful, externally it looked very beautiful. It was a nice pot and it was glazed nicely and painted nicely. But because there were some little bubbles inside which you couldn't see with the naked eye, when you put it inside the fire, finished. Csináltak egy szép kis cserepet, és be volt szépen mázozva,
És kívülről nagyon jól nézett ki, de amikor beraktuk a sütőbe, akkor az egész szétesett. So externally one can present oneself as a very advanced devotee, very fixed up, Krishna conscious. Lehet, hogy kívülről be tudja mutatni az ember magát, hogy nagyon jó bakta, nagyon figyelmes. But if one is hiding any material desires, dhanam, janam, sundarim within one's heart,